A halandóságnak csak a lándzsa hegye vethet véget. Az istenek alkonya minden reggel eljön, amikor a világunk fénye elhomályosítja a csillagokét. A csillagok hazudnak! Csak önmagad győzheted le! A lándzsa nyugtalan lesz, ha búzamezőt lát. Az vagy, amit legyőzöl. A múlt velem együtt menetel. Az a sorsunk, hogy küzdjünk. Ezt csak a legbátrabbak fogadják el. Megértelek, Lunari? Minden szívverésemmel lesújtok! Töretlenül! Nem diktálom a tempót, versenyzek vele! Ha méltó az ügy, nem bukhatsz el! A hegycsúcsra feltekintve elképzelem, ahogy letaszítanak. Ezért elkezdek felmászni. Nem adom fel! Minden vereség után körbefutottam a hegyet, míg a szégyen már nem tudott lépést tartani. Úgy tűnik, még mindig futok. Emlékezni fogok a nevedre, és az égbe kiáltom! Miért harcolsz? Sújts le, teljes erővel! Ha! Mindenképp elbukunk, így a cél a törekvés maga. Alattam a föld. Az emberek olyan erőért imádkoznak, amely már bennük szunnyad. Amíg a nap előtt hajlongsz, védtelen hagyod a nyakad. Előre! A lándzsa csak egy irányba mutat. Ha! Minden véget ér! A fegyvercsörgés egyszer csak elhallgatott. Ez egy isten, vagy egy pókróc? Ugyanarra a földre hullik a vérünk, és örömmel adjuk. Hány testedet kell megölnöm, Darkin? Ha! No csak, az égi szellem, akit egykor mindenki szeretett. Az isteneknek szolgák kellenek, mint te. Istennek hívják őket, mégis elnyomja a szél a halál sikolyaikat. Az égből háborút látnak, de a földön csak vérontás zajlik. A harc a sorsunk! Egy Darkin utolsó szavai nem a sajátjai, hanem az emberiség kiáltásai. Halálod módja mondja meg, ki vagy. Talpra, küzd tovább! Kiálts háborúért, hangosabban! Az utókor megénekli tetteinket. Elpusztított az erő, amelyre vágytál, Aatrox. Ez a végzeted! A búzamezők alatt nyugvó harcosok testvére vagyok. Ezerszer elvesztett csaták gyermeke. Tudom, ki vagyok, és megmutatom az isteneknek, kivé válhatok! Ma egy legenda születik. Nincsenek ellenségek és szövetségesek. Csak a halálba menők. Egykor a csillagokra bíztam a sorsomat, ma már inkább a pengémre. Ha! Egy farmot hagytam hátra. Vajon kenyér illatozik most a tűzhely felett? Vajon visszatérek valaha? Amíg ki nem csorbul a lándzsám! Nem az számít, hogy miért, hanem hogy kiért harcolok. Újra! Ha! Nincs irgalom, nincs kegyelem.
A testvérem halálával fizettem a láncsámért. A tepengédnek mi volt az ára demáciai? Átrox, a végítélet! De a halálból élet születik! Mozgásról papolsz, de leláncolod a lelkeket. A háború táncában a szerencsések partnerrel elnek. Élősködő. Az istenek csapásai nem árthatnak a világnak, ha engem találnak el. Láncsa és pajzs a Pantheon. Egyfős hadsereg. Fegyverként forgatom a sorsomat. Legendává leszünk. Addig küzdök, amíg a vértől iszamos láncsa kicsúszik a kezemből, amíg már csak kúszni tudok, de még akkor sem győzöl le. Akkor is a képedbe fogok köpni. Nem az a Pantheon vagyok, akit ismertél. Atreus vagyok, egy halandó, aki legyőz egy sárkányt. Nem csupán a hibái elől menekül, aki folyvást előre törekszik. Az égbe vésem minden sebemet. A pajzs a szívet védi, a tiédet és a melletted állóit. A láncsánál is nagyobb teher, hogy csak egy életem van. Ne add fel! Katona vagyok. A láncsám háborút hoz számukra. A láncsám az akaratomtól lángol. Aki vérzik, azt a testvéremnek tekintem. El fogok bukni, legalább még egyszer. Harcolj tovább! Az Isten meghalt, az ember él. A háború művészete, a saját szívverésed hangja, a tudat, hogy élsz. A Lunariknak nem Isten kell, hanem vezető. Talpra! Sose hagyd, hogy legyőzzenek! A bosszú jéghideg. Nincs rá szükség odafent a hegyen. Frissen a sütőből. A titkos álmom. A csillagokat nem érhetem el. Így a láncsámmal veszem célba őket. Gyere csak! Az erőseknek nincs kegyelem. A világ mozog, míg az égbolt tétlenül áll. Nem vagyok több egy harcosnál, de kevesebb sem. Bátorítson a félelem! A védelmező szellemének nevezed magad, mégis te szorulsz oltalomra. A csillagok hatalmával! Pompás kenyereket fogok sütni. A dicsőség elvész a vérfoltok közt. Megkaphat a túlvilág, miután végeztem. A Darkinok és az égi szellemek háborúja sem akadályozhatja meg felemelkedésünket. Ha át is döf egy kard, folytatom a harcot. Aki megízlelte az istenek mérgét, csak köpni tudja a szavakat. Hányszor kell meghalnom, mire megtanulok élni? Darkin vagy szellem, mit sem számít? Nem keresek kifogásokat. Én vagyok a láncsa hegye, sosem adjuk fel! Ha megölnek, legalább emberként halok meg. Az erőd lesz a veszted.
A Targonhegy csúcsán kerestem az erőt, de magamban leltem rá. Az előttem álló hegy nem mindig magacs, néha pedig nem is hegy. Az életünket egy hegy árnyékában töltjük. Mire lennénk képesek, ha nem kellene magunkkal cipelnünk minden félelmünket? Sisakot viselek, tehát egyszerű katona vagyok. Istenni akartál válni, ehelyett a szolgájuk lettél. Az élet háború! Megtiszteltetés, hogy elevegőt szívhatjuk, és benne az előttünk volt harcosok utolsó leheletét. Ja! Mindent, vagy semmit! Ha hátrálni próbálsz a Targonhegyen, a mélybe zuhansz! Térj vissza a pajzsodon! Átrox vérbe folytaná a világot, csak hogy foltot ejtsen az égen. Az istenek hatalma csak a mi erőnk halvány tükörképe. Az égiek nem azért félnek tőlem, mert Isten vagyok, hanem azért, mert ember. Mielőtt fegyvert fogsz, fel kell emelkedned! Nem is sejted, de az égi szellem és a páncél nélkül is erős lennél. Búj csak a hited és a papjaid csuhája mögé, Solari. Átrox legyőzte az isteneket, de most egy emberrel néz szembe. Kény, vagy a fegyver felesleges, vagy te. Mindenki megtalálja a maga helyét. Engem letaszítottak, hogy újra felemelkedhessek. Eddig csak a halál ölelt magához. Ha! Ha! Sok önjelölt istennel találkoztam. A legrosszabbak gyermekarcot viseltek. Ha! A megbánást régi nevem mellé temettem. A legjobb hegymászó megtanul esni is. Ha! Bár csak látná a néped is, amit te, Soraka, megsiratnának, ahogy te siratsz minket. Ezerszer felfedeztem már a korlátaimat, mégsem hátrálok meg.